Ezeken a felvételeken a Pécsi Balett Carmen című darabját adta elő, a főszerepben Karin Iwata. Az 1997-ben Japánban született táncművész már egészen kisgyermekkora óta foglalkozik a balettel, 5 évesen kezdett el komolyabban táncolni. Japánban volt ilyen nyári köz, ilyen klasszikus balett nyári közös, és ott kaptam lehetőséget, hogy magyar táncművészeti főiskolába, éppen most egyetem lett, oda járni, és 2017-8 évadon végeztem, és itt szerződtem Pécs Baletthoz. Én szüleim ilyen autócégnél dolgoznak, azért nincsen közel hozzá ilyen baletthoz, sőt ilyen tánchoz se, de ilyen megértettek simán, hogy hát nagyon büszke vannak rám, hogy a döntéshoz, meg a hát ilyen táncos lettem, hogy amit szerettem volna, kívántam volna, és megértenek. Mindig ilyen tévé előtt táncoltam, amikor még nagyon kicsi voltam, és mindig azt mondtam, hogy ilyen, hát balett táncos akarok lenni, és hát ja. Sikerült azért. Karin azt mondja, nehéz volt megtanulni a nyelvet, megszokni egy új kultúrát, de a barátai sokat segítettek neki, amikor Magyarországra költözött. Sok barátaimtől tanultam. Nagyon kedvesek volt, és úgy elfogadtak, hogy még amikor idejöttem, csak 3 szót ismertem, hogy szia, köszönöm, bocsánat, ennyi volt. És ilyen szépen lassan, hogy többiek tanította nekem, hogy kell mondani, és most nem úgy tökéletesen beszélek még, de már úgy érzem, hogy már tudok kommunikálni. Volt első évem, ilyen egy héten csak egyszer, egy órás ilyen nyerv órát, de nem minden órára tudtam menni, mert volt próba, ilyen, amit iskolában volt próbánk is, azért ilyen nehéz volt, hogy oda mindig járni. De azért inkább ilyen barátaimtől tanultam. Őszintén nem könnyű volt, de annyira nem is durva volt, hogy szóval nem ilyen volt, hogy Japánról jöttem, és nem fogadták egyáltalán, hanem ja, szépen lassan így ennél jobban közelebb lett azért. A Pécsi Balett magántáncosa szereti a drámai műveket és a komoly szerepeket, bár gyermekeknek szóló előadás főszerepében is láthatta már a közönség. Megkérdeztük, milyen kedves emlékei vannak a Pécsi Balettnél. 2017-ben bemutattunk a Makrancos Fügy. Az volt nekem első darabom a Pécs Balettnál. A Romeo és Júliát is imádtam, meg a Perszös Carment is. De Carment szerintem legjobban. Amikor még nem is voltam benne, akkor is már nagyon szerettem most ilyen kintről nézni. Hál' Isten megkaphattam az a Carment szerepeket is. És nagyon örültem, de fértem is, mert ezt a darab ilyen 8 éve megy kb. És előző főszereplő nagyon tökéletesen megcsinálták, és kicsit fértem, hogy ilyen elég tudok tenni minőség miatt, stb. De, ja, jó, de gondolom, jól sikerült. Karin szerint egy dolog nagyon fontos, amit a fiatal balettosoknak is tanácsol. Talán egyet, hogy ha bármi, amikor bármit csinál, legyen benne gondolat. Nem azt mondom, hogy ilyen 100% kell csinálni, de legalább benne legyen valami saját gondolatod, hogy most miért csinálod, azért. Mert ez szerintem nagyon fontos. Ez egyben életfilozófiája is. Amit most mondtam, ez amikor csinálok valami, akkor mindig ilyen gondolkozom, hogy
miért. Én mindig úgy próbálok, hogy erősen tartani magamat. Hogy szóval nem szeretnék ilyeneket csinálni, hogy nincsen kedve hozzá, azért nem csinálok, hanem mindig ilyen próbálkozom. Karin Ivata egyébként 2018-ban elnyerte az évad legjobb pályakezdő táncművésze elismerést. Azóta a Pécsi Balett kötelékében táncol. A Carmen, a Romeo és Julia, valamint a Carmina Burana mellett olyan előadásokban is láthattuk már, mint a Diótörő, a Fából faragott királyfi, vagy éppen a Csipke Rózsika.